kommenták, nézd Jenő! Új gumi rajta, igaz, hogy nem egyszínű, de nem érdekes, jó az még. Nincs kiegyensúlyozva. Én most hozom meg egy gumis. Ez még van. Mennek egy kicsit a kamionok. Ilyen jó kis hegyes területen vagyunk, ez Pécs után. Itt egy telefonszám, hát első nem volt szükség. Ott jön egy kamion. Pista még csövel. Ez a helyzet nálam. Kész van a kerékcsere, kereket kiveszünk mindjárt. És már indulunk is. Hová is a 20 perc? Ennyi az idő. Elakadási jelzőnk pislog. Nagyon jó, kész vagyunk. ÖMV. Körülbelül találkoztunk, hogy 30 ÖMV-s kamionnal. És kiszedjük onnan? Hát valahogy arrébb. Nagyon működik. Nézd Jenő, basszálltak meg csörog az üdítő. De állíts föl. Így áll üdítő. Nem a másik folyik. Na vezetőre is alap fokolmák is. Azok leestek. Jó van, csak annyi, hogy lecsukódjon, meg az őlet ne csukd oda. Ilyen van, nem lett? Nem lett. Micsodát? Tájat. Odavalóak vagyunk. Ezt raboltuk ki. Halkabban már. Kiraboltuk a bankot. Aha. Dobbi fénykép. Nagy Laci pakol, vackol. A büdös lábait oda raktam az üléshez. Hogy de vigyorog. Megyünk már, ne egerészetek már. Mi? Gyerünk már. Gyerünk.
mint egy komoly. Várjál. Motorvék. Hármas határhoz közeledik. Ide volna. Nem fékezhet szembe. Kameramen filmet. Mit? Oké, szóval pedig sok-sok ház. Igen. Várjál. Valami sárga postaláda van bal kész felől. Menjél még akkor? Ott lesz a sárga postaláda. Sarka. Láttad? Nem az. Itt van. Igen. Sárga postaláda van és egy út visz egy dombra fel. Igen. Arra menjetek, de forduljatok el jobbra. Erre menjünk. Forduljunk el jobbra. Elég jó meg. Ja, de ne forduljatok el jobbra, hanem egészen felig menjetek. Én még Pista vagyok. Csupa rendes ezek itt. Az úszamedem. Kicsit elkanyarodik jobbra. Menjél. Merre itt? Aha. Kicsit jobbra, hát amazok. És kezdjük keresni a 24 számot. Víz? Jó, ugye. Nem, el kell fordulni, nem? 12. Arra nem lehet bemenni. Mit? Arra nem lehet bemenni. Arra nem? Lehet, hogy gyalogosan. Nem, jó. Faszik ki. Fölfel még, de most nem megyek, hogy elinduljon a kocsi. Jó. Gyújtást nem adod, ja? Rajta. Köszönjük az indulást. Lá.
14-jel folytatódik majd. Ezen a 16. 18. 20. Hát, Ah, fehér Itt van az az első. ikerház, itt van. 3 sikerház. ő lesz az? Állj ide. Az kéne. De tolatok. Csak már erre emlékszel, Laci? Mire? Erre nem jár. Sose jártam még. És én nem. 25-ös. Na, költek. Ezt mi is a két? Nézzük. Jó. Na. De nem, már akkor nem tudok kamerázni. Jó, arra elmegyek. Na, délután. És már reggel. Hát te neki mi? A kutya ugat, de nem harap, jó? Mennyi Robi majd. Szia, Kitty. Figyelni már. Hopp, azt mondja, hopp. Nem, jó, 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 becsukjuk. Jó van, utána. Szia. Szia. Megalusz van. Gyere, nézd a kamerát. Jó volt. Gyere, Oszkár. Így van, úgy van. Ne tudd, de már meg az okit Hát már, a tényleg még láttál. Az érzet még természetesen mindig. Ez hol van? Nem jó. Jaj, az... De van nem sokáig lesz. Ez a te szobád? Aha. Még 4 hét. Hát az kicsit. Azt várja annak, hogy ne, az nem volt Hát nem is, mert nem hasonlítasz rá. a Azt nem nézők a szekvénybe? Igen? Ruha, szervusz, Jóska. Szervusz, Jóska. Szervusz Gyula. Gyula. Falat. És utána oda. Raffaellónak adtál? Mert nem oda. Ez a két aki, akkor majd rátok rá, nem volt rá idén megenni. Mi az? Csak húsvét, és lehet, hogy már nem jó, nem volt. Na, aztán... Szász nincs. Fenykészen. Kitkétem is azért nem tudja bele, hogy betenni. Kihalnak ennyi áshány, itt az így, hogy nem tartok is sem. Nem jártam máshogy. Azt mondanak, izé. Jó, oké. Akkor leviszi valaki? Hölgy élő? Ez élő? Már ideg is vagyok. Ne legyen. Valami ezt hozzá fog aludni. Az István. Rét utca, Mester utca. Hagyjál már, ez az állás, menjünk körbe. Gyere ide, ez az első. Ez itt micsoda? Nyilván nincs. Egyelőre ruhában. Ez csinálod, burigyol az víz. Úgy jártam, mint nagy lazik.
tus. Igen, ez itt mi? Ez a fiam. Meg a lányom. Van ilyen. Ó, hagytuk már. Kapcsoltad már? Nem ér! Elígyedünk már, hogy mondja! Tarkarongyál már! Be vagy rúgva! Viszont majd másnapos. Nem is tudtam. Meg van szédülve. Tesz arra a kép, semmit nem lehet Hát mert látni. sötét van, nyanya. Tósra vizet. Érdekes Kapcsolom a így. lámpát. Gyerünk, mert meg lehet fulladni. Mit így? Nem, most már még rosszabb. Fingos Pista. Nyisd ki. Robi. Na, élesebb már, nem? De ne közelítsél annyira, mert akkor izé. Ez a 21. században kablak. Kajja, fölfelénk, így van, bazd meg 2 hétig a bal oldalon jársz. Leruglak. Síscsa! Mit tettél, hogy ilyen büdöset fingat? Mert ilyet talán levendulajban. De nem, hát én titkolom. Michael Jackson. Tükör előtt állok és iszom a jó. Már megint ezt veszed föl? Már 3 napja ebben vagy. Te vagy, ennek nincs is szíta. Na, látod. Szíle. Szíjjali. Szíle. Gatyali. Ez megint a rombitás. Az öreg torombitás, Frédi. Finissam? Csak kár, hogy az elérő nem vetted el a lencse védőt. Belőtt van éve. Nincs lövőve, úgy, mert egy a mikrofon nem működik, csak kép van, hang nincs. Ez igazod már. Te meg mit csinálsz már, Nike? Tarkarongy innen. Szeret az autó. Jó van. Visszagyisztél persze. Go. Mert rád eresztük a Köszönöm a fát. Indul a 100 parti. Ja, vissza. Nem van rúgva. Vagyunk basszva. Nem inkább én meglátják itt a De jól látszik is. A Coca-Colás. Pepsi. Pepsi. Mi is ez? Szeder narancsony. Nem, ez ribizli maga. Ribizli. Melyik Isten, gyere, iszol? igyál valami. Én nem iszok, köszönöm, nem iszok. Ne, neked vissza. Erre te helyed. Nézzük csak, Cigaretta. mit vannak. Nem tudom, ki iszik el. Meg lehet, hogy kicikizik annyira. Ki jön egy alkoholista. Bazzik. Mit csinál? Mit forogsz a bari? Mi? Mi vagy? Ipari kamera? Jó, Itt van. Ezt nem Kenny be. Az már először. Nagy Laci, Kenny befeled. Nagyon vissza nem is ízik neki. Hittinek annál jobban. Hát ezért viszik az a mutatóban, hogy nyert szélt. Reklámot csináljatok neki. Most nézzeget ki! Anyukámnak elküldjük. Ezt is. Azt, igen, Átviszik neki. Így át. A tablettára. Egészségre. egészségedre. Azért hiszem számítom. Igen. Aj, de szereti. A helyneken is Oké, Pista, most én veszek fel. Nem, mert akkor meglátják, hogy iszok. Kiskutya jön. Jó, de már elárultad magad, mert belehalad. Apu. Mit negatívan? Mondjad. Szia. Szia. Mit negatívan? Pista vagy alkoholista. Már máma reggel egyszer így berugott. Ott van Licuska néni, nem gyűr repülő, ahol van. Ott jön a repzaj, ott van a repzaj. Öt van a repülő. Repzaj. Hajrá repülő! Hajrá, hajrá! Hú van. Itt az tuján. Látom. Itt semmi a fenyődet egy, látod? Látom. Jaj, de jó! Nem tudom, nagyon csak ennyire. Mi volt a tudtam? Így iszik egy alkoholista.
Josi bíró. Már mi lenne az asztal? Pista, nagyon sokat kipízni. Füstös. Hát, Süni, látod? Mikor villan? Nem villan? nem. Azt hittem, hogy villanegra. Süni! Tényleg! Jó ez. Hoppá, mit kaptam? Ja, itt a barátom, gyere! Itt az olyan, jó. Szia, Timi! Tibi! Csókot szálljon! Azért ez jobb, mert ez nem hagy el. Csókot szálljon! Ügyes Maci, te! Várja, nyolk egy nyelveset. Mert nyelves kuláré. Csupa pornófilm. Jó, záróra. Vöd fel a padlót. Panda nem fordult, mert leütött. Nagy István mérlegmester kidolgozott felsőteste. Jó. A sztár. A drág nem. Az izosztár. Nyomom a szedet. Szagos. Szagoljatok. Mi? Jó ez. Lennénk tornádó. Mit csinálsz? Add már izoszt eszembe. Ha vakhangja, az meg hát fut úgy, mint a faszom. Fú, én nem ezt kipistött, hogy meg akarod inni. Hát ne haragudja. Nem Néz ki, haragszom. mint szar. Kitty. Szia. Hogy beszél? Tehát nem érdekel. Fejes kávé. Vödényes. Fúj. Fejes kávé. Teljes kávé. Egy kicsit. Hát ha nem finom, Hát, ha nem, akkor mi? akkor kurva jó. Vagy fordítva, jó kurva. Komolyan. Sokkal gyengébb, így nem érzik a szerszét. A kókusz megmarad. Épp ezért megmaradok a normális. De jó van. Neked úgy jó. Úgy ha. Laci meg. Nem kértem viszont. Na! Robi! Most így most. Magyarul csinált is. Várjál meg bizony. Új kémiai egyenlő. De ilyen, Úgy sem bírod fölvenni a szagát. ilyen böndögőz. Nekem levélt a nagyhalat. Hogy ragasztam és nem áldoztam. Aha. De csak azt hittem, hogy volt egy bár, Ja, igen. hajni táncol. Mocskosú, igen, annyit átod. Mocskosú berúgtam. Mögtanultam, akkor volt Timinek a szülintésnapi bulia Timéknél. Mögtanultam a izét. A Happy Birthday gitárra. Aha. De megtanulta. Ding, ding, ding. Hát na jó, hát úgy, hogy lementünk oda, lecsengettem kicsit, azt, hogy felraktam a lábamat a lökhárítóra, bejártottam, közben ilyen Közben meg se szólal senki. de bementem minőbb. Így üttem, bőgtem, fény, Ott rít. rittem, mint az állat a kocsiban. Fölmentünk a fölmentünk oda a bírósághoz. Ott állt a falnál. Kiszállt a kocsiból, mint a parkolbáton. Ott állt a falnál, és még reflektort nyomtam be. Meg a elakadási jelző villogott. Azt akkor sárga, meg fehér fényét. A rít. Ríjjál, Pista, ríjjál. Aztán fény, de szembe világított, úgy láb. Mondjuk rám ilyen szar. Nagyon hitvány lett. Meg gondolt is, hogy fordítist a gyomrom már. Abzik a gyomrom. Húzd meg az ujjam, Kitty. Nem csak ügyéskedtem. Nem már a hasizmom. Én már nem ér. Nem ér. Te is csikis vagy. Laci, úgy csikis. Finom. Szeszt. Az a lényeg. Na, kapcsold ki, mert most már inni kell valamit. Nem, Gyere, fújjál be. Fújjál be. Fújjál be. Szálljál be. Én már csak ide. Nem már, nem miért alsamra fújsz, te őrül. Nem büdös a köldöket. Büdös a fené. Az meg kell ide, Lidzó. Mit keres? Meg ma a borom. Robi, ez elég Ez Robi. többet. Zsűzetni. Az nem szed. Megszagultak. Te Robi, te miért használsz tampont? Jó dobod el? Jó hűvöcsé van. Csuka
hol? Lassú vagyok. Robi, mi vagy te? Veszem, dobjad. Várj már. Meg kell önni. Komenzi hirtelen. Mit csinál? Komenzi hirtelen. Nem tudom németül. De olyan bírán dobott. Így kell, figyelj Robi, figyelsz? Pancsarotti, figyelj. Hoppá! Várjál! Tudós csúsza! Várj már, kettőt látok belőle. Jó fogad. Legyetek fogás. Úgy járt, mint Wilson bácsi. Na, figyelj. Nekem tejcsokit adjám, az jó nekem. De... Tarkaronyi, még egyszer. Fúj! Ne, büffentettél? Nem, még egyszer. Na, basszák. Most vett, most vett. Hűha! Kiti, ne így át többet. Így van ez. Isten. La la la. Na, az enyém. Na, Latina. De becsukja a szemét. De miért pupa? Figyelj ki. Olyan vagyok, mint széna. Ha legyet is így fogja. Meg a csúnyogod. A halat azt nem így. Órió. Állj, vagy, földobani. Jó. A keserét nekem ne adjál. Senki nem Nem tudjad te. Mutasd már, hogy mit teszted. Hogy a szar? Kavicot szedj a padlóról. Azt hiszem, hogy művész. Békát. Itt ide. Békeserét. Hol az? Kavics. Húha. Kamozi írtál. Most vannak bajok. Hol dobott, anyám? Nézd már fenn a szép szádat, már világítasz megint mi? Júj. Amstel. Alkoholmentes. Alkoholmentes. Itt van írva alá. Alkoholmentes. Robi, ez Az az nem alkoholista. Az a Pistáé. Csókolomóra vetszik, iszik a fiúk. De mint az állat. Késztek össze. Csak itt ezt keresünk, nem éhes. Jó, kettő. Ott Most van. iszik a kamerás, nem tudom felvenni. Álljál ide, Pista, Tiszta tükör elé. Kitty. Tükör elé. Tiszta Kitty azt mondja, azt veszi a seggit. Hülye, belevillanték. Dobja a tükörben. Valami pittyeg. István, olvasod? Sincs csak. Tűz van babám.